Az akkori sváb szokásokhoz híven ebben a felöltőben ment férjhez a szepetneki Lákics Mária az 1900-as évek elején. A kabátkát immár 3 évtizede őrzi, és olykor viseli is Marika néni dédunokájának felesége. Pici asszonyi volt a kabát, vékony, alacsony kis asszonyka volt, ugye, ahogy elmondta az anyósom. Ilyen fekete fényes anyag volt, ami most már kicsit megfakult, bársonnyal, és végig gyöngyel díszítve. Az évszázados viselet láttán született meg a szepetneki királyi kórus új fellépő ruhájának az ötlete. Az Országos Német Önkormányzat kiírásában a kórusoknak, tánccsoportoknak lehetett kabátra, felszerelésre pályázni, és akkor gondoltuk azt, hogy itt van nekünk egy ilyen óriási örökségünk, egy ilyen csodálatos ruhadarab, amit mindenképpen érdemes lenne megörökíteni. A felöltő stilizált másolatai Kovácsné Zakócs Erzsébet jelmezkészítő munkáját dicsérik. Nem egy az egyben a lemásolása történik a ruhadarabnak, hanem ilyenkor újra kell gondolni, ahhoz igazítva, hogy ki hordja, illetve hogy milyen célból viselik. Az új fellépő ruha azonnal elnyerte a királyi kórus tagjainak a tetszését, akiket a 10. jubileumi karácsonyi koncertjükön már ebben láthatott a közönség. Ez egy csodálatos dolog, mivel ugye a Német Nemzetiségi Önkormányzatnak a kórusa vagyunk, és így a hagyományok ápolása is a fő feladataink közé tartozik. A régi új viselet és a zenei repertoár révén az énekegyüttes az élő hagyomány részévé válhat. A régieket tisztelni kell, a hagyományt tisztelni kell, mi pedig egy pici újítást viszünk bele a kor szellemével, de megpróbáljuk mindig az eredeti identitását megőrizni. A királyi kórus új fellépő ruhájában legközelebb a község tavaszi kulturális találkozóján lesz látható. Marika néni 100 éves kabátkáját azonban már most is meg lehet nézni Szepetneken, a közös kincsünk helytörténeti gyűjtemény részeként.